üdvözlöm. A mai anyagban szeretnék párhuzamot vonni egy 14. századi eseménnyel, amely igencsak aktuális lesz a jelenlegi helyzetünkben. Mielőtt belekezdenék, kíváncsi vagyok, hogy rájön nekem, miről van szó. Ez a szuper kis GIF. Ez azt mutatja be, hogy... Na, rájött valaki? Így van. Nem szó másról, mint a nagy pestis járványról a 14. század közepén. Ez egy óriási, rendkívül meghatározó eseménye a középkori Európa történetének. Tudni kell az előzményekről, hogy a 14. század közepe előtti években sajnos az átlag hőmérséklet csökkenése, csapadékosabb időjárás miatt a mezőgazdasági termelés nem nagyon tudott lépést tartani az emberek számával, így jellemzővé vált az éhínség, és emiatt az emberek ellenálló képessége is jelentősen csökkent. És amikor 1347-48-ban felbukkant a belső Ázsiából, egy egészen pontosan a távol-keletről származó pest is a Selyem úton haladva jutott el a kereskedők karavánjaival Európába. Ez egy iszonyatosan tragikus és óriási csapást mért az európai népességre. Amit tudni kell a pestisről, hogy ez egy baktérium. És ezt bolhák terjesztették. Ezek a bolhák, ezek a patkányokon élősködtek, valamint az embereken. Tehát maga az első számú hordozó, az a patkányok voltak, és az ő vérüket szívő bolhák a patkányokkal együtt élő emberek vérét is szívták, és így adták át ezt a rettenetes betegséget, és így terjedt tovább az emberi közösségekben. Ugye akkoriban a higiénia, a mai szemmel mérve, meglehetősen alacsony szintű volt, gyakorlatilag mindenki bolhás volt. És így könnyű elképzelni, hogy ahogy a kereskedők utaztak egyik helyről a másikra, vitték magukkal a saját bolháikat, amelyek néha gazdát váltottak, és így terjedt emberről emberre ez a szörnyű betegség. Természetesen emberről emberre is terjedt, és a helyzetet csak súlyosbította, hogy akkoriban az orvostudomány nagyon messze volt a mai modern fogalmainktól, és fogalmuk sem volt, hogy mi okozhatta ezt a szörnyű járványt, amely Európában 15-20 millió halálos áldozattal járt pár év alatt. Ez becslések szerint a korabeli Európa lakosságának mintegy 30%-a lehetett. El sem tudjuk már képzelni, hogy ez milyen óriási tragédiát hozott a kontinensre. Leginkább nyilvánvalóan azokat a sűrűbben lakott régiókat érintette a járvány, amelyek a városias régiók voltak. Ugye a korábbi leckében beszéltünk Észak-Itáliáról, Champagne tartományról, Flandria, Dél-Anglia. Ezek voltak a leginkább érintettek, de mivel a kereskedelem már viszonylag jelentőssé vált a középkornak ebben a szakában, ebben az időszakában, ezért tényleg szinte mindenhova eljutott pár éven belül a pestis baktériuma. Voltak példák, hogy hogyan lehetett
elkerülni. Például Milánóban lezárták a várost, és nem engedtek be senkit. Ezt a mai szóval karanténnak nevezett intézkedést egyébként Velencében találták ki, ott kötelezték 40 napos elzárásra a betegeket, és ebben a 40 napnak az olasz megfelelőjéből származik a karantén kifejezés, ezért van az, hogy minden nyelvben gyakorlatilag ugyanazt a szót használjuk erre a vesztegzárra, erre az elzárásra. Nyilván, mivel utaltam rá, az orvostudománynak fogalma sem volt, hogy mi is okozhatja ezt a betegséget, nem is tudták gyógyítani. Így gyakorlatilag, akik elkapták a betegséget, és ez szinte mindenkire igaz volt, két lehetőség volt, az erősebb immunrendszerüknek köszönhetően túlélték, és így védettséget szereztek, B. meghaltak. És mivel pár év alatt az európai népesség döntő része vagy belehalt a pestisbe, vagy túlélte és immunissá vált, ezért gyakorlatilag kialakult a nyájimmunitás, ezt a kifejezést is lehet manapság hallani, tehát a vírus elhalt, nem volt már kit megfertőzzön, hiszen vagy meghaltak, vagy immunissá váltak. Ettől függetlenül a vírus, bocsánat, megint rossz kifejezést használtam, a pestis baktérium, ez időnként még felbukkant, pár generációval később, viszont már nem okozott olyan jelentős pusztítást, mint ez a nagy 14. századi járvány. Kelet-Közép-Európában is megjelent a pestis baktérium, viszont mivel itt alapvetően alacsonyabb volt a népsűrűség, kevesebb és kisebbek voltak a városok, ezért nem volt olyan hatalmas nagy a pusztítás. Na hát a pusztítás mértékét itt láthatjuk ezen a térképen, minél sötétebb színnel jelölt egy-egy terület, annál nagyobb volt a népesség csökkenés. Jól látszik, hogy a sötétbarna árnyalat, ami gyakorlatilag a mai Olaszországot, Ausztriát, Dél-Németországot, Francia Királyságot, Nagy-Britanniából Angliát és Írországot érintette, valamint a norvég és svéd királyság déli részét, illetve a Balkán-félsziget sűrűbben lakott területeit, a 30-36%-os volt a népességcsökkenés. És bár területileg ezek kisebbséget jelentettek, mivel itt ezeken a területeken volt a legnagyobb lakosság, ezért itt egy 30%-os népsűrűség, ugye a népesség csökkenés az óriási számú ember életet jelentett. Ugye ezzel szemben a kevésbé városias területeken, mint például a Lengyel Királyság, vagy éppen Oroszország, és a Litván nagy fejedelemség, tehát a kelet-európai területeken kisebb volt a pusztítás, elsősorban azért, mert itt ritkábban lakott területek helyezkedtek el, alacsony volt a népsűrűség, nem tudott olyan könnyen terjedni a vírus. Ezen a térképen egyébként látszik a pestis baktérium útvonala kaffából itáliai kereskedők hurcolták be magukkal a kontinensre, és így terjedt el Észak-Itálián, illetve Dél-Franciaországon keresztül egész Európában. Az, hogy ennek milyen következményei voltak, ezzel kapcsolatban fontos látni, hogy a gazdaság akár csak most jelentősen visszaesett. Az emberek számának óriási mértékű csökkenése miatt csökkent a földbirtokok értéke, hiszen nem volt akkor igény a földbirtokokra, nem volt olyan nagy igény a mezőgazdasági termelésre, hiszen annyian meghaltak. Viszont a munkaerő hiány miatt kialakult egy óriási kereslet a munkaerőre, ezért nőttek a bérek.
Nyilvánvalóan a közbiztonság, mint olyan, ez igencsak megrendült. Az emberek mai kifejezéssel élve kivetköztek önmagukból, hiszen a túlélésért küzdöttek, rengeteg volt a rablás. A parasztok sok helyen a földesurak ellen fordultak, erről majd később még beszélek, és az egyház tekintélye is komolyan megingott, hiszen hiába imádkoztak, hiába tartották a körmeneteket, egyszerűen nem múlt el a járvány, és emiatt az emberek elvesztették a bizalmat a római katolikus egyházban. Történészek, illetve közgazdászok szerint ez a hatalmas járvány, amit a pestis baktériuma okozott, ez körülbelül 100 évvel vetette vissza a kontinens fejlődését, és ezért így talán könnyebb megérteni, hogy milyen óriási pusztítást okozott, nem csak lélekszámban, hanem gazdasági értelemben is ez a pestis járvány. Mondanom sem kell, hogy ezzel párhuzamosan az európai kontinensen továbbra is dúltak a háborúk, az uralkodók nem adták fel az ambíciózus terveiket a birtokaik növelésére, és az egyik olyan háború, amely egyébként szorosan kapcsolódik a pestis járványához is, ez a 100 éves háború volt, amely ugyan picit tovább tartott papíron, mint 100 év, viszont kisebb-nagyobb fegyverszünetek tarkították, tehát nem egy 100 éven keresztül dúló fegyveres konfliktusra kell gondolni, ez időnként egy-egy kisebb, pár ezer fős hadsereg mozgását jelentette nyilván az angol és a francia uralkodók csapatai próbálták egymást legyőzni változó sikerekkel. Ami egy jelentős változás volt a 100 éves háború során, hogy az addig szinte kudarcok nélküli lovagi hadseregek a 100 éves háborúban óriási vereséget szenvedtek az egyszerű gyalogosoktól, mégpedig az angolok úgynevezett hosszú íjainak segítségével az angol hadsereg hatalmas mészárlást rendezett a francia hadsereg soraiban, amely még mindig a lovagi hadviselésre alapozta a taktikáját. Ebben a korban már megjelent a tűzfegyverek is, viszont a hatásfokuk még alacsony volt, de már ez is előre vetíti, hogy a jövőben már nem a lovagi hadviselés, hanem az egyre fejlődő és precízebbé váló lőfegyverek jelentik majd a sikert a háborúk megnyerésében. Nyilvánvalóan az elhúzódó hadműveletek miatt a népességet a pestis mellett más járványok és éhínségek is pusztították, tehát elmondható, hogy igencsak depresszív korszak volt. Az itt látható két képen, kezdjük inkább a mozgalmasabb, jobb oldalsú képpel. Itt egy nagyon hangulatos paraszt lázadást, paraszt felkelést láthatnak, amint a feldühödött éhező parasztok megrohanták a földesuruk kastélyát, lemészárolták a családját, és kifosztották a raktárait, hiszen éheztek. Azt gondolom, hogy meglehetősen plasztikusan ábrázolja ez a kép az emberekben felgyülemlett feszültséget. A másik oldalon, a térképen, magát a háborút láthatják, szemmel látható módon a 100 éves háború az a Franciaországért dúlt. Mind az angol, mind a francia uralkodó család megpróbálta kölcsönösen egymás ellenében növelni a befolyását a riválisuk országa felett, és emiatt tört ki a háború. Jól látható módon
Az angolok a háború jelentős részében óriási fölényt élveztek, és az összes, meg nem mondom milyen szín ez, de ez a világosabb, lilásabb árnyalat, ez az angolok által megszállt területeket jelenti, és több jelentős csatában is megsemmisítő vereséget mértek a francia hadseregre. Az egyik ilyen híres ütközet a Poitiers-i csata volt, a másik Crécy, amelyet még a háború elején 1346-ban vívtak, Poitiers-t néhány évvel később, és itt jól láthatóak azok a híres angol hosszú íjjal felszerelt íjászok, akik a büszke nemesi lovagokat gyakorlatilag elsöpörték a föld színéről. Ezek az íjak az általuk kilőtt nyilvesszők segítségével képesek voltak még a lovagok lemez páncéljait is átütni. Az, hogy mit is láttak, mit is éreztek ebből a íj záporból a franciák, erre itt van egy remek videó, amelyet mindjárt vissza is fogok varázsolni. Hát a nagyszámú angol íjászok nagyon gyorsan tudtak íjakat kilőni, ezért a francia lovagok gyakorlatilag egy nyíl záporban voltak kénytelenek harcolni, amely óriási veszteséget okozott csapataiknak. Hogy mégis a franciák kerültek ki győztesen, ez egy fiatal parasztlánynak köszönhető, amellett, hogy Angliában is komoly problémák voltak már az elhúzódó háborúk miatt, és egy komoly ellenállás bontakozott ki az uralkodóhoz, az uralkodóval szemben, és az angol uralkodó elveszítette a támogatását ebben a háborúban, már ami az angol nemeseket és magát az angol társadalmat illeti. De Jeanne d'Arc fellépése Franciaországban hatalmas változásokat indított meg. Jeanne d'Arc egy írástudatlan tizenéves parasztlány volt, aki meggyőzte a francia trónörököst, hogy Isten maga szólt hozzá, tehát látomásai voltak. És teljesen meglepő módon, mai szemmel legalábbis, az uralkodó, vagy legalábbis egy francia trónörökös, Jeanne d'Arc vezetése alá rendelt egy kisebb francia osztagot, és ezzel érte el az első komoly francia sikert, amikor az angolok által ostromolt Orléans városát felmentette, majd visszafoglalta a francia koronázó várost, ahol a francia trónörökös végre királlyá lehetett koronázni. A fiatal parasztlány Jeanne d'Arc azonnal egy nemzeti hőssé vált, a franciák hite, magabiztossága visszatért, és neki köszönhetően újult erővel vették fel a harcot. Ezzel szemben ugye az angolok boszorkánynak, ereteknek tartották, és amikor fogságba esett, akkor boszorkányként égették el, azonban ezzel nem tudtak sikereket elérni, mert egy mártírt faragtak a kis parasztlányból, és a francia csapatok Jeanne d'Arc nevével az ajkukon vonultak csatába és harcoltak körömszakadtukig, és mint mondtam, Angliában eközben a társadalom már a hosszú-hosszú háború ellen fordult, és így az angolok kénytelenek voltak, végül az angol dinasztia kénytelen volt befejezni a háborút, és 1453-ban véget ért, és mindössze egy francia város, Calais maradt angol kézen, elveszítették a többi birtokaikat. Nos, amint ez látható, a 14-15. század egy meglehetősen bajós, meglehetősen problémás időszak volt,
És ehhez kapcsolódóan szeretném kérni önöktől, hogy a feladatlapon oldják meg a kérdéseket. Van, ahol gondolkodniuk kell majd, valahol a válaszokat most elmondtam, és a legvégén pedig arra fogom kérni önöket, hogy fogalmazzák meg, hogy milyen hasonlóságok, illetve különbségek voltak a pestis járvány és a jelenlegi COVID vírus által kiváltott járvány között. Köszönöm szépen a figyelmüket, jó munkát!